Alma. Alma. Breki. Nyau. Cica. Dino. Pingvin. Óra. Most zenéljünk! A, B, C, D, E, F, G, H, I, a pompás szivárvány, csodás színkavalkád, narancspiros virág. Hármas szint. Utánozzunk valamit. Kettes szint. Tanuljunk valami újat. S. Hol van az N? Szuper! I. Iskolabusz. Mutasd meg az uborkát. Sikerült! Y betű. Y. Q. Q betű. Jegesmedve. J. Megtalálod a T-t. Ez jó móka! A gomb sok-sok betű ott és itt, ától egészen Z-ig, Fincsi. Hármas szint. Utánozzunk valamit. Juhé! Vuf, vuf. Vuf, vuf. Itt. Tudsz úgy makogni, mint majmóca? Itt. Énekeljünk egyet. Mondd csak, láttál már cicát, a cica nyávog. Miau, miau, no is lám.